Jó napot kívánok! Így van, köszönünk egymásnak, ez egy régi szokás. És nem csak ilyen régi szokások és hagyományaink vannak, hanem az is például, hogy hogyan öltözködünk, hogy rendezzük be a lakásunkat, hogyan beszélünk, hogyan főzünk, és évszázadokon keresztül, talán több mint egy, talán 2000 éven keresztül is, a zene és a tánc is ugyanígy öröklődött, hagyományozott át az egyik generációról a másikra. Képzeljétek el, hogy vannak olyan dalok, amiket még a honfoglalók hoztak magukkal messziről, amelyet végig hosszú időn keresztül a falu megőrzött. Annyira megőrizte, hogy mi, amikor például a 70-es években jártunk Erdélyben, vagy Zalában, vagy a felvidékien több felé, vagy az északi közhegységbe, vagy Szatmárba, Nyírségbe, akkor még találkoztunk olyan muzsikásokkal, zenészekkel, olyan táncosokkal, olyan falusiakkal, akik énekeikkel megőrizték dalaikban, megőrizték táncaikban ezt a nagyon-nagyon régi és nagyon-nagyon szép, díszes, ránk jellemző magyar kultúrát. A 20. század elején, tehát ugye az 1900-as évek elején két azóta világhírű, különleges, nagy tehetség azt határozta el, hogy megpróbálják ezt a hatalmas kincset, ezt a szellemi örökséget valahogyan összegyűjteni, megismerni. Hát a nevüket ismeritek, mert két nagyon híres zenészről van szó, akik népzenét is gyűjtöttek, Bartók Béla és Kodály Zoltán. Természetesen ismeritek ennek a két kiválóságnak a nevét. És ők elindultak keletre, nyugatra, délre, északra, mindenhol, és kis füzeteikbe jegyezték föl, amit lehetett, és amikor már lehetett fonográffal, nem tudom, azt ismeritek-e, fonográffal gyűjteni, ez egy nagy tölcsér volt, és a nagy tölcsér a hangoknak a rezgéseit rávitte egy viaszhengerre, és a viaszhengerről lehetett ezt visszajátszani. Kicsit ebből fejlődött ki később a lemez, ami ilyen hasonló volt, csak az már más anyagokkal, és aztán még később jött létre ugye a szalagos, vagy drótos, vagy egyéb magnók is, most már legújabban ugye a digitális jelzők. Tehát ők elindultak abba az időbe, jegyzetfüzettel is, aztán később fonográffal, és még később filmezővel, hogy fölvegyék ezt, megörökítsék ezt a megmaradt csodálatos kultúrát. Na hát ebből a magyar kultúrából, ebből lesz ez az előadás, ez a mai műsor, amelyen énekelni is fogunk közösen, hangszerekkel ismerkedünk meg, és amivel kezdünk, az táncmuzsika lesz Erdélyből, Kalotaszegről, Lassúcsárdás és Szapora. A Lassúcsárdás a nevében is benne van egy kicsit lassabban lévő tánc, páros tánc, és aztán utána, amikor ez hirtelen felgyorsul, és az érzete is olyan, hogy fogjuk érezni, hogy most itt sokkal élénkebb muzsikáról van szó, az a Szapora. Fogadjátok szeretettel muzsikás együttest!
Ugye, hogy milyen jó kis muzsikát hallottak a kalotaszegi emberek, fiatalok, egyébként egészen a legutóbbi időkig, sőt, a mostaniak úgy tűnik, hogy megint kezdik divatba hozni a táncot, a táncolást, úgyhogy egy héten legalább egyszer a központi téren, a templomnál összegyűlnek szép ruhába, szép viseletbe, ugye a lányok összefogózkodva mennek föl alá, a fiúk nézik őket, ismerkednek, és aztán egyszer csak elkezdődik a tánc, a dalolás és a tánc. Na, bizonyára hallottatok már a pásztorokról, ugye a pásztorokról. Most a pásztorok az életüket nem a faluba töltik, legalábbis tavasszal, nyáron, ősszel nem, hanem mennek ki a legelőkre, viszik ki a legeltetni való legeltetésre az állatokat. Most a pásztorok, nehéz munkájuk van, de tudós emberek, mert kell érteniük az időjáráshoz, időjárás előrejelzéshez, ugye, hogy mikor jön eső, mikor lesz nagy meleg, és így tovább, kell ismerni az állatok szokását, kell tudni gyógyítani az állatokat, kell tudni karámot készíteni. Tehát ügyes, tényleg nagy tudású emberek többek között hangszereket is készítenek maguknak. Most milyen hangszereket szoktak a pásztorok készíteni? Furuját. Így van, van, aki már jelentkezett itt. Furuját készítettek, ugye faragtak, ismeritek a furuját, bizonyára többen furujáztatok is már. Amivel mi szoktunk furujázni, az egy körülbelül egy ekkora hangszer. Na most, amiről most én beszélni fogok, és ami következik hamarosan, az a dunántúli pásztoroknak a különleges furujája. Mert az nem ekkora, nem ekkora, nem ekkora, nem ekkora, hanem olyan nagy, amilyen a pásztornak a karja, hogy éppen még eléri az utolsó lukakat, amikor játszik. Ilyen óriási, úgy is hívják ezt a nagyon hosszú furuját, hogy hosszú furuja. Ilyen hosszú furuját készítettek Éri Péter barátomnak, aki szép szálember, karja is hosszú. Nézzük meg, és hallgassuk meg a hangszert. Ez az különleges mérete van, és különleges a hangja is, mert ahogy megszólaltatja, a pásztor belefúj és játszik úgy, mint ahogy szoktak, megszólal a szép furuja hang. De, majd figyeljétek meg, közben egy másik dallamot dúdol bele, és ez a beledúdolási dallam és a furujának a szép dallama együtt hozza létre ezt a különleges szép hangzást. Pásztor nóták, kanásztáncok a Dél-Dunántúról, Somogyból, Zalából, Tolnából. Na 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 na
Hasonlít valamire, igaz? Olyan, mint a hegedű. Csak egy kicsit nagyobb. Éppen ezért mély hegedűnek hívják. De más különbség is van. A hegedűnek, meg a klasszikus zenében használatos mély hegedűnek is négy húrja van. Itt viszont csak három ilyen fekete kulcsot látunk. Ebből arra következtethetünk, hogy ennek csak három húrja van. A negyediket a falusi brácsás innen levette. Ezt a lábat viszont itt teljesen egyenesre vágta, így a maradék három húr az egy síkba került, és a vonóval egyszerre megszólaltatható. Külön-külön nem is szoktak rajta játszani, hanem egyszerre szóló három hangot, azaz hármas hangzatot játszik a kontrás vagy brácsás, és ezt ritmikusan játsz a bőgővel. És ez a mi zenénknek a kísérete, és ezt fogjuk most megmutatni. Thank you.
A másik fele a dallam. A muzsikás két másik zenésze fogja a dallamot játszani, de a dallamot mindenki el tudja muzsikálni, mert van nekünk egy hangszer. Itt. Az ének. Ez egy gyönyörű hangszer. Ki lehet próbálni, mindenki, mindenki nagyon szépen ének. Ha azt hiszi, hogy nem, ne tudja, hogy elmondom, hogy kell kipróbálni, ha nem akarod, hogy mások hallják, bemész a fürdőszobába, bezárod az ajtót, elengeded a zuhanyt, alálsz és énekelsz. Próbáld ki, gyönyörűen szólni. No hát, a valósi zenészek azonban hangszerrel játszák a dallamot, most két különféle hangszert mutatunk be, dallam hangszert, ez egyébként teljes. Azaz, ezt nem dolgokkal, hanem pengetővel szólalhatják meg. Miért pengetős hangszert is lehet, például a gitár, ez a tipikus a pengetős hangszert, vagy a citera, vagy a mindig ilyen pengetőben meg szó, ukulele, szokták mondani, van szerint a kalákbejtetőnek a szép énekéből, ugye mindegy ezt a szót, hogy ukulele, ez a hangszer, hogy nem mondtam, hogy nevét, volt előtt, kezével lesz, mindjárt, és lehet, mielőtt... Én se árulom el, de egyet viszont elárulok róla, hogy nem banjo. Nem, a Lantnak nagy hasa van. Úgy hívják, hogy tambura. Régen egész Magyarországon, az Alföldön és Dunántúlon is elterjedt hangszer volt, most már csak a Duna mellett van meg, de még használják a mai napig. Szó volt itt a méretekről, mivel ennek kicsi mérete van, csilingelő hangja van, és ezzel a pengetővel szólaltatom, meg megmutatom külön egy kicsit. Következik a... Persze, hogy a hegedű. Nem tudom, hogy azt hallottátok-e, hogy a hegedűt úgy képzelték el a régi hangszerkészítők, hogy a hegedű hasonlít az emberre. Azt mondták, ez a feje. Azt mondták, itt van a nyaka. Ez a teste. Ez az, hol lehet a lába? Ez a lába, amelyik tartja a húroknak a nyomását, mint ahogy nálunk is a láb tartja a súlyokat, ugye? Ez a hegedűnek a lába. És képzeljétek el, a hegedűnek van még lelke is. Különös, ugye? Hát hol lehet a lelke? Belül, úgy van, jól mondod, belül lehet a lelke. Belül a hegedű kellős közepébe, kívülről nem látható, és ezen nagyon múlik, hogy milyen a hegedűnek a hangja. Elárulom, egy ilyen pici kis fahenger. Ez van elhelyezve a hegedű kellős közepébe, itt belül, a láb alatt. És amikor a vonó hozzáér a húrhoz, és megszólal a szép hang, végig szalad a húron, a lábon leszalad a fedőlapra, és a léleken keresztül már itt is van a hátlapon, úgy, hogy az egész hangszert egyszerre zendíti meg. Ezért van az, hogy a vonós hangszereknek van valami különleges hangzása, pont ettől, hogy a lélek átviszi a rezgést rögtön az egész testre, és ezért sokan úgy gondolják, hogy a hegedű hang az hasonlít az emberi hanghoz, minden esetre az biztos, hogy 100 éveken keresztül a hegedű mellett, vonós hangszerek mellett szerettek mulatni az emberek, daloltak, énekeltek városon is,
falun is. Most mutatok egy olyan dalt, amiről már, amiekről már beszéltem az elején, amelyeket a honfoglalók hoztak magukkal. Tehát ez a dal, ez biztos, hogy több, hát több mint 1000 éve, talán 2000 éve is kíséri a magyarságot. Kíváncsi vagyok, hogy lesz-e olyan, aki fölismeri. Fúj a szél, nagyon jó, gratulálok, de láttam, hogy többen tudták, és néhányan már el is kezdték dúdolni halkan. Hely Dunáról fúj a szél, szegény embert mindig ér, Dunáról fúj a szél, ha Dunáról nem fújna, ilyen hideg sem volna. Meg hely Jancsika, Jancsika, miért nem nőttél nagyobbra? Nőttél volna nagyobbra, lettél volna katona, és így tovább. Most megmutatom azt is, el is muzsikáljuk közösen, hogy a falusiak hogyan játszották ezt a dallamot, és társaikat, ezeket a régi-régi dallamokat, több mint 1000 éves dallamokat, hogy játszották a falusiaknak az ugrós tánchoz. Ilyen jó kis tánczené volt, és erre táncoltak a dunántúliak. Mi pedig most elénekeljük ezt a régi-régi, több mint 1000 éve megőrzött dal. Hely Dunáról fúj a szél. Melyik hangról? Hely Dunáról fúj a szél, három és nagy levegő. Hey! Yeah.
igazam volt, mindannyian gyönyörűen énekeltek. Jártjuk a világot most már nagyon hosszú ideje, és egyszer eljutottunk a finn rokonainkhoz Helsinkibe, és meghívtak minket egy előadás tartására a finn zeneakadémiára, ahol a zenészek tanulnak. És hát ugye, ahol diákok vannak, ott van a diák humor, és a bejáratnál egy olyan fali újság volt, ahol ilyen vicces rajzok, meg mindenféle tréfás dolgok ki voltak téve, ami a zenével kapcsolatos, és a következő volt, az gyönyörű volt. És figyeljétek, egy kis fán ott ült egy madárka. És a madárkának így tátva volt a csőre, és egy ilyen kotta jött ki belőle, tehát ugye jelképző, hogy a madár énekel. És úgy volt megrajzolva a madárka, mintha kacagna a csőre. És alá az volt írva, nem azért énekelek, mert vidám vagyok. Nem azért énekelek, mert boldog vagyok, hanem azért vagyok boldog, mert énekelek. Érted? Ha énekelsz, boldog leszel. És láttam az arcokat, hogy az előbb énekeltetek, hogy hányan kezdtetek el mosolyogni. No, ezt ne felejtsétek el, az egész életetekben, ha valami gond van, énekelj. Na, hát ez a hangszer ritkaság. Maga ez a hangszer is egy elég öreg hangszer. És csak egyetlen egy helyen a világon ismerik ezt a hangszert. Gyimesben. Gyimes. G-Y-I-M-E-S. Gyimes. A keleti Kárpátoknak egy vidékét hívják Gyimesnek. És ez a vidék, ahol magas hegyek, óriási erdők, kristálytiszta patakok, az erdőkben medvék, és a völgyekben a patakok mellett magyar falvak, és ott laknak a gyimesi magyarok. Gyimesi csángó magyarok, az is a nevük. És ez a hangszer, az ő hangszerük, és sehol a világon nincs. Járjuk a világot, és mindig mondjuk, hát kérjem is uraim, nézzék meg ezt a hangszert. Ennek az önök nyelvén nincs megfelelő szó erre. Hát tanulják meg a magyart. És a hétvégén voltunk Hollandiában, és mondom a hollandoknak, hogy Gardon, és amikor már majdnem ki tudták mondani, hogy Gardon, akkor megkapták a kegyelendőt, és mondom, hát pontosabban Gyimesi ütőgardon. Na hát ezt már nem tudja kimondani egy holland. A hangját úgy kell elképzelni, mint egy Gyimesi ütőgardon, mint hogy egy dob szólna. Ütni kell. És van egy vékonyabb húr, azt meg megcsípi a zenész, és amikor oda csattan az alatta levő falapra, akkor egy csattanó hangot ad, mintha válaszolna. Ezen a vidéken csak két tagú a zenekar. A hegedűst kizárólagosan a gardon kíséri, egy régi közép kori európai hagyomány szerint az egész Európa szerte akkor nagyon sokféle úgy muzsikáltak, hogy a dallamot csak egy ritmus hangszer általában egy dob kísérte. Itt most a hegedű és a gardon játszik, és a mai napig lehet Gyimesben ezt a fajta muzsikálást hallani. Mindjárt kezdődik a tánczene, amikor bekapcsolódik a gardon. Előtte mutatunk különleges muzsikát. Ugye az emberünk a vidám, akkor jó zenét bekapcsol, vagy hallgatja, végtában. De amikor szomorú, mert van olyan, amikor bánatosak, akkor pedig jó muzsika, vigasztal. Hát egy ilyen vigasztal muzsikával kezdek, egy rövid dalot muzsikálok, és utána pedig következik a tánc, Gyimesi ütőgardonnal.
nagyon közeledik ennek az órának a vége, és látom rajtatok, hogy vissza akartok menni a tantermeibe a szokásos órára. Na jó, hát ha nem, akkor még maradunk egy kicsit, de míg még ezt elkezdünk, a következőt akarom mondani. Látom ezeket a világra szóló magyaroknak a képeit a falon, és a ti iskolátok nagyon híres arról, hogy óriási emberek tanultak itt, és lettek világhírűek. Jártunk mi többször az Egyesült Államokban, és egyszer Washingtonban elkeveredtem egy múzeumba, ahol a indián kultúrát, legalábbis ami még megmaradt, azt gyűjtötték össze. És nekem nagyon megérintett engem az, amikor leírták, hogy az öreg indián mit mond a kicsi gyereknek. Azt mondja, hogy kicsi fiam, most ezt lefordítom magyarra, milyen szerencsés vagy, hogy te ebbe az országba születtél. Milyen szerencsés vagy, hogy neked a magyar az anyanyelved. Milyen szerencsés vagy, hogy ilyen zenét örököltél. Milyen szerencsés vagy, ilyen hatalmas emberek tették világhírűvé a magyarokat, akire mi nagyon büszkék vagyunk, mindegyikre. Ezek óriási emberek voltak. És te is oda kerülhetsz. Ha ugyanúgy dolgozol, ha ugyanúgy csinálod az életedet, mint ezek, akkor a te fényképed ott lesz. És ez egy nagy üzenet. Tehát ez az, amit a hagyomány, ez az, amit az örökség üzen nekünk a nyelvünkben és a zenékben. De most, mivel csak pár percen átadom újra a szót Csipos Misi barátomnak. Kedves barátaim, tényleg itt vagyunk az órának a végén, de még valamit csinálunk közösen. Csúlyogatni fogunk, ami azt jelenti, hogy hangosan fogunk kiáltozni a zenének a ritmusára, lakodalomban, amikor a hangulat a tetőfokra hág, akkor szokott ez előfordulna. Mutatok egyet. Járt ki lábam, járt ki most! Nem parancsol senki most! Jobbik lábam, jól vigyázz! Mert a balod meggyaláz! Nagyon jól látom, érzitek az egésznek a hangulatát, most meg is tanuljuk ezt. Elkiáltok egy sort, és hangosan kiáltsátok vissza ugyanazt. Jár ki lábam, jár ki most! Jár ki lábam, jár ki most! Nem parancsol senki most! Nem parancsol senki most! Jobbik lábam, jól vigyázz! Jobbik lábam, jól vigyázz! Mert a balog meggyaláz! Mert a balog meggyaláz! Nagyszerű, a balog itt ebben az esetben a bal lábat jelenti. Na még egyszer megcsináljuk, mint a ragyogóknak, azt mondja, járj. Járj ki lábam, járj ki most! Járj ki lábam, járj ki most! Nem parancsol senki most! Nem parancsol senki most! Jobbik lábam, jól vigyázz! Jobbik lábam, jól vigyázz! Mert a balog meggyaláz! Csináljuk, ahogy rendesen lesz, tehát egy sort elkiabálunk közösen, és utána egy sort szünet van megtartva. Jó,
fiúk velem együtt. Igen, ha! Hallja! Hangosan! Igen, ha! Hallja! Na jó, hogy van a helye? Ott van a helye, hogy... Mert a ballon meggyalláz, igen, ha! Hallja! Ha. Fiúk, mert a ballon három is. Köszönjük a muzsikásokat, kezdődjön a lakodalmi tánc.